Sándor vagyok. Hollandiából érkeztem, onnan építem a vállalkozásomat itt Magyarországon. Szponzorom Horváth Gábor, első vonalam pedig Zsoldok András. Igen, lehet irigykedni, köszönöm. Én amiért ezt az egészet csinálom, az igazából az, hogy én nem tudok azzal a tudattal élni, hogy darabszám vagyok. Hogy abszolút semmibe vesznek a munkahelyen, és egy olyan ember dönti el a napjaimat, aki azt se kérdezi meg, hogy vagyok. Hogy mi van velem, mit akarok. És ez nekem nem tudom befogadni ezt az egészet. Aztán a Gábor szólt, hogy van egy jó kis network marketing, csináljuk. Mondtam neki, hogy jól csináljuk. Ennyi. És lehet, nem mindenki fog egyből nemet mondani. Aztán igazából nekem az áttörés az tavaly nyáron volt, a Weekend szemináriumon, amikor megláttam a nagy képet. Meg megláttam azt, hogy ez az egész igazából miről szól. És ott hitet kaptam, aztán eltelt egy év, amíg mentem a saját fejem után. Az összes létező verziót megtaláltam, hogy hogyan nem lehet ezt az üzletet felépíteni. Majd befejeztem a tuzzogást, elkezdtem hallgatni a felső vonalamra, és hirtelen jöttek az eredmények. Majd az októberi Weekend szemináriumon Krisztina úgy döntött, hogy most supervisor leszek. És ez úgy is lett. Nekem az elején abszolút nem volt hitem magamban, hogy ez majd egyszer jó lesz. Kaptam nemeket, nem jöttek az eredmények, de ők voltak azok, akik azt mondták, hogy de igen. És mikor végül elkezdtem nekik hinni, akkor ez megvalósult. És nagyon hálás vagyok nekik, a csapatomnak, hogy ma itt lehetek. És igazából ebben az egy évben, ha egy valamit ki kéne emelnem, hogy mi történt, az egyetlen egy gondolat változott meg a fejemben arról,